Adjál a gázt, te! Jó megy! Ne! De csak számomra jó megy a kocsival, bazd, pofán leszokott. Csak nincs kézifék, ez a baj, na te menj ki, jó. Mondom, hogy a szákérről úgy hozott be a Pistől, nem büdösség volt. Mit csinál? Miért ment oda? Oda át kell menni. Szülődik a 8-as számú versenyző, Jakab Attila, Suzuki Drifter. Gáz, gáz, gáz! Nyomjad a gázt, te! Azon! Ne hülyeskedjen, jó, mert hiszi, hogy az első másodikban benne lesz. Hányszor kell keresztül menni az? Nem, most menj ki, de nagyon jót ment.